Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szeretettel köszöntöm Önöket a 2024 évi Bezőtúri Képzőművészeti Alkotótelep Álom című zárókiállításának megnyitóján. Külön tisztelettel köszöntöm Szűcs Dániel polgármester urat. Köszöntöm Patkós Éva, a polgármester asszonyt. Szeretettel köszöntöm Mezőtúrváros képviselőtestületének megjelent tagjait. És tisztelettel köszöntöm Györfi Sándor Kossuth Díjas szobrászművészt, az Alkotótelep művészeti vezetőjét. A megnyitó első perceiben kérem fogadják szeretettel Kőműves Zoltán zenészt, akinek előadásában filmzenefeldolgozásokat, valamint Indöstár, mint egy csillag címmel egy saját szerzeményt is hallhatunk. Kérem fogadják szeretettel a fiatalembert. Thank you.
Köszönöm szépen Kőműves Zoltánnak, és köszönöm szépen Kugyella Annának, Boldog Marikának és Berceli Endrének, hogy figyelmünkbe ajánlják az ifjú tehetségeket. Köszönjük szépen! Most pedig felkérem Szűcs Dániel polgármester urat a megjelentek köszöntésére. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, nagyon nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit Mezőtúváros önkormányzata nevében a mai kiállítás megnyitónkon. Mindig öröm, amikor itt a galériában a művészet nagyon jó zenével párosul, úgyhogy még egyszer köszönet Zolinak a rendkívül színvonalas előadásért. Államalapításunk ünnepén nagyon fontos régi célkitűzés, hogy a művészet és a kultúra is magas szerepet kapjon ezen a napon Mezőtúlvárosában. Ahogy egy állam életében, egy ország és egy város életében is mindig fontos a kultúra. Így van ez már Mezőtúron hosszú évtizedek óta, amely óta működik Mezőtúron a Takástanyán az alkotótelep, és a jelent látva úgy látom, hogy még hosszú ideig bízunk benne, ugyanígy lesz ez Mezőtúron. A július végi alkotótelep megnyitást követően sokan kíváncsian vártuk, hogy vajon az augusztus 20-ai zárókiállításon milyen alkotásokat láthatunk majd itt a zsinagógában. Amikor beléptem, elámulva tapasztaltam, hogy az idei évi alkotótelep munkája során is számos gyönyörű munka és alkotás keletkezett, és itt Krisztivel beszélgetve a megnyitó előtti percekben megtudhattam, hogy kiket láthattunk idén vendégül, kik azok, akik már hosszú évtizedek óta itt vannak velünk Mezőtúron, és kik azok, akik első-második alkalommal jöttek hozzánk a Takástanyára. Én bízom benne, hogy mindenki nagyon jól érezte magát. Az egyértelmű és nem kérdés, hogy számos gyönyörű alkotás és munka készült el, amelyek közül majd több az alkotótelep, illetve az alapítványnak a gyűjteményét, közgyűjteményét fogja később gyarapítani, amely szintén egy rendkívül nagyon komoly értéket képvisel, hiszen évről évre csak gyarapszik. Ezen kívül az alkotótelep nyári munkáján kívül is gyakorlatilag azt mondhatjuk el az alapítvány működéséről, hogy egész évben a Mezőtúr kultúráját és művészetét gyarapítja. Ezért szeretnék köszönetet mondani ezúton is Györfi Sándornak, Rókai Gábornak, Lengyel Krisztiának és mindenkinek, aki kimagaslóan tesz azért, hogy ez az alkotótelep, ez az alapítvány ilyen sikeresen működjön. Mi a város részéről pedig igyekszünk minden támogatást megadni a jelenben és a jövőben, és azért, hogy ez a továbbiakban is így legyen. Én augusztus 20-a államalapításunk ünnepe alkalmával és a kiállítás megnyitó alkalmával azt kívánom önöknek, hogy érezzék jól magukat a mai napon. Szép délutánt, jó kiállítást, jó nézelődést kívánok mindenkinek. Köszönöm a tisztelő figyelmüket. Köszönöm szépen, polgármester úr. És most pedig felkérem Györvisi Ándor művészeti vezető urat a kiállítás megnyitására. Hát én is nagy tisztelettel csatlakozom a városvezetők köszöntéséhez. Örülünk lejelenlétüknek, és a kiállítás többi nézőjét, hogy eljött hozzánk, közöttük a művészeket is. Szinte majdnem mindenki eljött, aki ebben az évben itt volt nálunk. Én nagyon-nagyon régen vagyok itt. Szóval már nem is nagyon illik elmondani azt a sok-sok évtizedet. De hát tulajdonképpen, amikor először átléptem Mezőtúr határait, hát az bizony 1980-ban volt, és pontosan a 83-ban, amikor már az első művésztelepet meg is rendeztük a Mezőtúriak fölkérésére. Bár előtte is jártam már Mezőtúron, akkor ilyen kisebb amatőr kiállításokon volt, vagy éppen a Turkevélyek kiállítására jöttem ide, de akkor még azokat a művészeket, akik Turkevéről jöttek, és velem együtt, én még főiskolás voltam, és támogattam, amatőr művészeknek nevezték azokat, akik nem sokára később jeles, egy legjelesebb művészeink lettek ennek a körzetnek, ennek a kultúrának. Az, amiért itt vagyok, tulajdonképpen borzasztó hosszú lenne elmagyarázni, nem fér bele az időbe, de próbáltam néhány szóval, hogy 1975 óta működik az a művésztelep, amiket én alapítottam és vezettem.
ez a művésztelep Nyíregyházan indult el, jó 6 évvel a mezőtúr előtt. Ez egy, szintén egy bronzöntő művésztelep volt, de ott annak idején éremművészeti telepet létesítettek, ilyen összejövetelt, de azt csak úgy csinálták meg, hogy megcsinálták az érmeket gipszből, agyagból, amiből dolgoztak, vagy megfaragták, hagyományos érmek voltak, mint a pénzérmek. És én meg a főiskolán már egy másfajta bronzöntési eljárást csináltam, amit sikerekkel készítettem el, és a főiskolát megkérte az akkori művészeti vezetője ott Nyíregyházán a főiskolát, hogy nem-e tudnának adni valakit, aki oda menne, és mivel ők nem szeretnék az állami öntödébe fölhozni Budapestre, hanem ott helyben nincsen valakiük, aki egy öntőjük, aki ott majd nekik megöntené bronzba az érmeket. És hát engem a Somogyi József tanított, ő tudta, mert már neki is öntöttünk néhányat, abból a kísérletekből, ami sikeres volt, és engem ajánlott föl. Én meg el is vállaltam, és még bőven főiskolás létemre elmentem oda a Nyíregyházára, és ott is hát nem örültek annak, hogy egy viaszfeszejtéses, meg egyéb munkákat mutattam be, mert ők egy nagyon konvencionális érmekhez szoktak hozzá, és hát valahogy ezt mindig meg akarták akadályozni, hogy ne csináljam. Tehát annak ellenére akkor ismertem meg Balogh Gézát, aki egyébként most a kórházból üdvözli a csapatot, mindenkit mezőtúrról, ismerőseit nem tud velünk lenni, hiszen ő az alapítvány kuratórium elnöke is. Tehát betegségeből kivolulag egyenlőre nem tud eljönni, majd később gondolja, hogy legalább jövőre már biztosan itt lehet. És ez a 2024-ben lehetett, volt az első telep, amikor itt már bronzot is öntöttünk. És a Takács Tanyán, ahová meghívtak bennünket, a megnyitó találkozó ebbe az időbe volt bronzöntéses technikával, és főleg elsősorban akiket meghívtunk, művészeket, azokat ez érdekelte. Azért is jöttek el. És mostani időkben, tehát onnantól kezdve már folyamatosan az első időkben a város 2 évenként csinálta a telepet, majd csak később került arra, azt hiszem a 3. vagy a 4. hogy évenként csináltuk a művésztelepeket. És a mostani nagyon szép bronzöntésről, ami meg a művésztelep indulásáról szeretnék inkább beszélni, mert akkor nagyon sokan eljöttek arra, a város is képviselte magát a művésztelep, tehát ott tartottuk a megnyitót gyakorlatilag, és utána kezdődött el az a munka, amit bronzöntésnek hívunk, meg közben készültek az öntőformák, kiégetve, szépen megcsinálva, mert ehhez már a művésztelepnek is megvan az a lehetősége, hogy kerámia égető kemencék vannak, például 2 is, ahová ugye a mezőtúri gyerekeket is ki lehet vinni, akik agyagból, bármilyen anyagból kiégethető anyagból. Azon a szép területen, amit most láttunk, hogy milyen gyönyörű ez a terület, ami a művésztelepé, ami a város művésztelepé, és ott a hatalmas fák alatt a nagyon szépen gondozott területen, amit köszönjünk meg annak idején, illetve hát a Tezsőnek, a feleségének és Zsuzsának, akik a művésztelepet már nagyon régóta patronálták a munkáikkal, és hát ez a szép munka, hogy ilyenné tudott válni ez a terület, amit ha bárki meglát, hát az nem tudja elfelejteni.
Sőt, hát tévériporter is volt, ugye a Bak Anita eljött erre, akkor erre, nem tudom, lejátszották-e már ezt? De még ilyen a Bak Anita, aki a Kossuth Rádiónak biztosan ismerik, a egyik legjobb riportere, eljött ide és megnézte a telepet, hát el volt ájulva szinte, mondhatom, hogy micsoda gyönyörű terület, milyen szépen gondozott, hogy micsoda értékkel bír ez. Ez először itt volt a gyűjteményt, egy részét megnézte, és azt mondta, hogy hát itt Magyarországon még ilyen csodálatos gyűjteményt. Aztán kint a tanyán ezt a szép, hát azt mondta, hogy ilyet Magyarországon még soha nem látott, pedig már mindenhol járt. Tehát ez is egy olyan nagy dicséret Mezőtúrnak, hogy ide jön egy televízió, egy rádió riporter, és valami gyönyörűségeket lát a képzőművészetbe, vagy a iparművészetbe, a kultúrájába. Tehát, hogy mit tudtunk adni Európának is, mert ez is nagyon fontos, hogy mivel ezt nem ismerték sehol. Ahhoz egy példát tudnék most gyorsan mondani, mert nagyon sok van, a lendvai kultúra, a lendvai művésztelep. Akik néhány a lendvai művésztelep vezetői, a ottani múzeum vezető lejött néhány, két éve, vagy tavaly, de még csak egy éve lejöttek ide Mezőtúrra, hiszen azt a kultúrát, amit én is átadtam nekik ott, mert elmentem, és a művésztelepükre, amit festők voltak elsősorban, onnan meghívtunk ide is Lendváról művészt, aki csinált szobrot, előtte csak agyagból csinálta, de itt már bronzon szobrot is csinált. Tehát tulajdonképpen a testvérművésztelepnek tartottak bennünket, ilyen formán látogattak meg a múlt évben, és őket már többször, az ottani művésztelep vezetőjét, meg a múzeum vezetőjét többször láttuk Mezőtúron is, itt is láttuk többször, hogy eljöttek és megnyitották a kiállításunkat, vagy éppen hívtak bennünket oda, hogy például ott is én alapítottam meg az első bronzöntő műhelyt, ami azóta is működik náluk. És most a művésztelepről, utána, amikor már megöntöttük és öntöttük magát, a öntészet volt, hát Veres Gábor kollégám, aki onnan Sopron közeléből jött ide már legalább néhány éve, neki köszönöm meg, hogy tulajdonképpen itt most igazán művésztelep tudott létesülni és működni. Megköszönöm még Trókai Gábornak is, hogy ezt a művésztelepet hosszú távon, már majdnem az elejétől gondozza. Rengeteg munkával, nagyon sokszor megnyitotta már a művésztelepet, ott volt kint nálunk, sőt, még már mondtuk, hogy a bronzöntést is tudja, mert volt, hogy a öntővilla másik végét ő fogta. Tehát már abba is. És külön köszönjük a másik művészettörténészünknek, Egri Máriának azt, hogy az elsőként volt itt, amikor megtudta, hogy itt művésztelep készül, akkor elsőként már itt voltak a Szolnoki Múzeum munkatársaiként és művészettörténészeként a férjével együtt. Szinte majdnem minden évben ő is nagyon sokszor kiállítást megnyitotta. És még Gáborról, Pókai Gáborról annyit szeretnék közölni, most is közöttünk van, és hogy ő a képzőművészeti lektorátus képviselője volt minden területen, a művészetek területén, és már ő is az első, kettő, harmadik művésztelepen már lejött hozzánk segíteni. És nagyon sokszor olyan is történt, hogy inkább a művésztelepre jött le, és akinek zsűrizni kellett valamilyen munkáját, az idehozta és lezsűrizték a munkáját. Lezsűriztük mi itt Mezőtúron a művészekkel. És
Én azt szeretném most kérni Krisztinától, hogy Egri Máriának, amit írt nekünk, hogy mit szeretne most. Tehát nem tud eljönni, mert ugye nincs itthon, hanem Budapesten valahol, mert szívesen jött volna. Írt nekünk néhány fontos sort, és hogy a Krisztina fölolvasná, azt megkérném, megküldtem neki, igen, hogy ezekből mit lehetne. Akkor dr. Egri Mária néhány gondolatát továbbítom önök felé, amelyet a Mezőtúri Művésztelep 2024. augusztus 20-i kiállításának megnyitásához írt. Manapság sokat hallunk nemzeti értékeink őrzéséről, a magyarság hagyományainak ápolásáról. Államalapításkori országszimbólumok, uralkodói jelképek, középkori vitézi tornák, öltözékek, egyenruhák, zászlók, címek és címerek, kitüntetések újraélesztéséről, újbóli használatáról. A merítés honfoglalásunk korától a 20. századig visszanyúl mindenhez, amit hagyománynak, nemzetinek ítélnek. Az ítélet a hangsúlyos, mivel ez korszakonként és politikai nézet szerint változó. Ugyanakkor sokan azt hiszik, hogy nemzeti hagyományainkat a népi kultúra, annak is főként a félretervezett ruházatban, felvonulásokon, színpadokon megjelenő változata jelenti. Szorgos munkával a néprajzos szakembereknek a népművészetet elsősorban a kerámiák már sikerült elfogadtatni. De gondoljunk bele, hogy a nemzeti kultúránk fogalma mi mindent ölel még fel. Akár csak a művészetek között, a zene, építészet, színház, stb. Területén. Évszázados hagyományokkal rendelkezünk. És ezen belül egy-egy terület hányféle hagyományt őriz. És egy-egy város, aminek létezése során mennyiféle sajátos, másokétól eltérő hagyománya alakult, amelynek felkutatása, őrzése, bemutatása az adott városra hárul. Mezőtúr nem nagy település, még az ország 50 legnagyobb városa közé sem került be. Mivel hívhatja fel magára a figyelmet? Mivel rendelkezik, amivel más városok nem? Mezőtúr jelenleg a népi kerámiája mellett közel fél évszázados kortárs képzőművészeti telepével büszkélkedhet. Ez a két terület, amelyre a jelen, a turizmus is épülhet. Ami másoktól eltérő, hogy a város tele van művésztelepi alkotók műveivel. Egy séta bizonyíthatja, amelynél hangsúlyt kap, hogy ez a művésztelep ajándéka a városnak. Szolnokon nem csak kevesebb a művésztelepi alkotók köztéri munkája, de azokat külön tisztelet díjért készítették. Turisztikai szempontból jelentős, és a 80-as évektől kezdve működik, hogy a telepen folyó munka, a bronzöntés gyakorlata nyilvános mezőtúron a Takástanyán. Szintén a művésztelep fél évszázados gyakorlata, hogy a művészek évente otthagyott munkáikkal létrehoztak egy ma már több száz darabos városi gyűjteményt. Ami ha a napjainkban újra felfedezett realizmus nézzük, a jelenkortárs képzőművészeti stílusainak összegzését mutatja. Az eltérés csupán annyi, hogy az irányvonal a szélsőséges geometrikus nonfiguratív, valamint a szenikai produkciókat alkalmazó művészet felfogástól határolódik el. Illetve ragaszkodik a fentiek értelmében a kiállíthatósághoz, a megőrizhetőséghez. Megegyezhetünk abban, hogy a művésztelep működését mindeddig támogató rendszerváltás előtti és azóta is többször változó városvezetés jó kapcsolata révén a művésztelep hasznára van Mezőtúr városának. De lépjünk tovább. Arról, hogy a hatalmas gyűjteményből kiválogatott művek egy része értékesíthető, közös megállapodás született. Ehhez viszont a városnak is lépnie kell. Mindenki pénzünképpen van, de befektetés nélkül nincs hozam, csupa nagybetűvel PR mindenek előtt. Állandó kiállítás szükséges, ahol az alkotások megtekinthetőek, kiállítások szervezésére van szükség a gyűjtemény legjobb darabjaiból a fővárosban, vidéki városokban és külföldön, elsősorban a testvérvárosokban. Publikációk a szétküldhető levelektől, plakátoktól, online megjelenéstől egészen a katalógusokig. Itt az idézet vége dr. Egri Máriától. Hát köszönjük neki, ő itt volt nálunk az utolsó összeülésünkön, és már akkor is beszéltünk vele, és jelezte, hogy ő bármikor ezután is fogja segíteni a művésztelepet, amiben tudja. Még annyit szeretnék mondani, hogy Borbás Marcit szeretném köszönteni, de nem láttam, hogy eljött ide. Borbás Tibornak, aki nekünk a mesterünk volt mindannyian,
a főiskolán is, meg a középiskolában is. Ő is hasonlóan jó képességű művészé tudott válni. És most elhozta azokat a műveket, amit itt láthatunk, jó néhány darabot. A édesapjáról ő is csinált most egy olyan kis szobrot, ami a családjának egy induló tagjáról van, és arra tett javaslatot, hogy ő mindenkor segítene abban, amiről már nagyon sokat beszéltünk, hogy a Takács tanyán ott azon a szép részeken, ahol egy szoborpark épülne. Őnek is több szobra van, amit meg tudna csinálni, és szívesen közreműködne benne, és mindazoknak, akikkel jó viszonyban voltunk, segítették a művésztelepet, itteniek, helybeliek, de már nem lehetnek közöttünk, mert nincsenek közöttünk, azoknak egy portrészobrát felállítanánk. De felállítanánk a kőpálnak is, például, akik szintén tőle hoztak el műveket, és ő is volt itt egyik legnagyobb mestere a magyar szobrászatnak, és a főiskolai tanítványai itt soha nem felejti el. Tehát ilyen ígéretek mentén azt gondolom, hogy még jó néhány évet kellene dolgoznunk ahhoz, hogy a Takács tanya az olyanná váljon, amit igazából elképzeltünk és beszéltünk róla. És most külön köszönöm még Gábornak, hogy ezt a művésztelepet levezette bronzöntéssel és segítséggel. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és lesz munkánk a következő években is, ezt ígérem. Köszönöm szépen Györfi Sándor művészeti vezető úrnak. És kedves vendégeink, köszönöm szépen, hogy önök pedig megtiszteltek minket a figyelmükkel, és a mai ünnepnapon itt vannak velünk. Állami ünnepünk további programjaira várják önöket majd Mezőtúr főterén, de előtte kérem, tekintsék meg ezt a kiállítást, amin olyan nagyon sokat dolgoztunk az elmúlt 3 hétben. Én nagyon köszönöm az összes művésznek, alkotónak, aki újra itt volt velünk a Takács tanyán, akár először, akár sok-sok éve visszajárva. Remélem, mindenki jól érezte magát, és bízom benne, hogy jövőre újra találkozunk a közösséggel. Kedves közönség, szeretettel ajánlom figyelmükbe a kiállítást, egy kis vendéglátásra pedig az ünnepi asztalunknál legyenek a vendégeink. Köszönöm szépen, további szép ünnepet kívánok mindannyiuknak. Viszontlátásra!